6000 éhező angol katona néz szembe 25 000 francia lovaggal egy sáros mezőn. 3 óra alatt az egyik hadsereg teljesen megsemmisül. De nem az a sereg lesz, amelyikre gondolnál. Íme, hogyan bontakozott ki a történelem leglehetetlenebb katonai fordulata Agincourtnál, és miért fognak sokkolni a veszteségi adatok. Francia veszteségek, több mint 6000 halott, köztük a legnagyobb nemesek. Angol veszteségek, kevesebb mint 100 ember, talán csak 25. Ahhoz, hogy megértsük, hogyan történt ez, ismerned kell azt az embert, aki ezeket a halálra ítélt angol katonákat Franciaországba vezette. V. Henrik korábban a vadóc halherceg volt. Ivott, verekedett és káoszt okozott. Történetek kerintek arról, hogy megütött egy bírót a bíróságon, verekedett a közemberekkel az ízcsípi kocsmákban, és egyszer állítólag saját apja kincstárából lopott, hogy kifizesse szerencsejáték adósságait. Saját apja aggódott, hogy a korona egy iszákosra száll, akit jobban érdekel a nőzés, mint az uralkodás. De abban a pillanatban, hogy 1413-ban király lett, minden megváltozott. Az átalakulás annyira teljes volt, hogy természetfelettinek tűnt. Hirtelen céltudatos lett, brilliáns és teljesen könyörtelen. Elbocsátotta vad társait, visszafizetett minden adósságot, és megszállott intenzitással kezdte tanulmányozni Franciaország térképeit. Úgy döntött, hogy feleleveníti a francia trónra vonatkozó ősi angol igényeket egy olyan szerencsejátékot vállalva, amely vagy legendássá teszi őt, vagy teljesen elpusztítja Angliát. A matematika ijesztő volt. Franciaországnak 17 millió lakosa volt Anglia 4 milliójával szemben. A francia kincstár olyan hadseregeket engedhetett meg magának, amilyenekről Anglia csak álmodhatott. A francia nehéz lovasság volt a legrettegettebb katonai erő Európában, lovagjaikat gyermekkortól fogva a hadviselés művészetére képezték. De ami ezután történt, az a királyi történelem legrosszabb döntésének tüntette fel ezt a szerencsejátékot. 1415-ben Henrik 12 000 embert gyűjtött össze, és átkelt Franciaországba. Célpontja Harfleur volt, egy stratégiai kikötő, amely állandó hitfőállást biztosított volna neki az ellenséges területen. Ennek gyors győzelemnek kellett volna lennie, amely diadalmas hadjáratot indít el. Az ostromnak napokig kellett volna tartania, nem hetekig. Ehelyett betegség söpört végig a sorain, mint a futó tűz. A vérhas, a középkori katona átka pusztító erővel csapott le. Az évekig tartó kiképzést túlélt férfiak a megbetegedést követő órákon belül kínok között haltak meg. A halál bűze töltötte be az angol tábort, mivel a holttestek gyorsabban halmozódtak fel, mint ahogy el tudták temetni őket. A vérhas 5000 katonát kaszált le, mielőtt még csatát láttak volna. Mire Harfleur elesett, Henrik elvesztette hadseregének közel felét, és a tél gyorsan közeledett. A túlélő katonák árnyékai voltak azoknak a férfiaknak, akik Franciaországban partra szálltak. Csontsovány arcok bámultak ki a beesett szemgödrökből. Sokan alig tudták tartani a fegyverüket. Akik nem voltak betegek, azok kimerültek a sírásástól és a haldoklók ápolásától. Minden józan parancsnok hazahajózott volna. Henrik tanácsadói könyörögtek neki, hogy vonuljon vissza. Saját nemesei azt suttogták, hogy a mészárszékre vezeti őket. De Henrik olyan döntést hozott, amely tiszta őrültségnek tűnt, megmaradt 6000 emberével 160 mérföldet fog menetelni az ellenséges francia területen keresztül, hogy elérje az angol kézen lévő Calais-t. Ez vagy a történelem legzseniálisabb pszichológiai hadviselése volt, vagy a legöngyilkosabb lépése. A menetelés, az éhezés és a francia felderítők állandó zaklatásának rémálmává vált. A francia lovasság megjelent a gerinceken, figyelt, követett és leszedte a lemaradozókat. Az élelem napokon belül elfogyott. A katonák dión, bogyókon és mindenen éltek, amit össze tudtak gyűjteni. Sok katona mezítláb menetelt az októberi sárban, csizmájuk lerohadt a lábukról, véres nyomokat hagyva, amelyeket a francia nyomkövetők kenyérmorzsákként követtek. Éjszakánként összebújtak a melegért, túl kimerülten ahhoz, hogy megfelelő őrséget állítsanak, tudván, hogy a francia portyázók bármelyik pillanatban lecsaphatnak. Néhány férfi egyszerűen lefeküdt és meghalt a kimerültségtől. Ások a sötétben dezertáltak, inkább egyedül próbáltak szerencsét, mintsem folytassák ezt a halálmenetet. Ez már nem egy hódító hadsereg volt. Kétségbeesett emberek csoportja volt, akik csak próbáltak elég ideig életben maradni ahhoz,
hogy újra lássák az otthonukat. Sokan már feladták a reményt, és csak azért meneteltek előre, mert a megállás biztos halált jelentett. De a franciák ezt égi ajándéknak tekintették, és amit terveztek, az meg fog döbbenteni. Franciaország legnagyobb urai összegyűjtötték a legpompásabb hadsereget, amelyet a középkori Európa valaha látott. A hír minden kastélyban és udvarházban elterjedt, a felkapaszkodott angol király csapdába esett Franciaországban egy maroknyi beteg, éhező emberrel. Ez volt az a lehetőség a dicsőségre, amely generációnként csak egyszer adódik. A francia connétable Charles d'Albret parancsnokolta a sereget. Mellette lovagolt Alençon hercege, akinek családja generációk óta harcolt az angolok ellen. Brabant hercege elhozta legkiválóbb lovagjait, akik mindegyike egy vagyont ért páncélban és fegyverekben. Nevers grófja 200 fegyveresből álló személyes kísérettel érkezett, mindannyian olyan csatamelyéneken, amelyek többe kerültek, mint egy paraszti falu éves jövedelme. Ezek nem csak katonák voltak, ők voltak a francia nemesség krémje, férfiak, akik Nagy Károlyig vezették vissza vérvonalukat, és születésüktől fogva tökéletes harcosnak nevelték őket. Páncéljukat mesterkovácsok készítették, tükörfényesre polírozva. Fegyvereik ugyanannyira voltak műalkotások, mint a háború eszközei. Minden lovagéveken át tartó kiképzést, generációk katonai hagyományát és a képzeletet felülmúló gazdagságot képviselt. A francia magabiztosság nem arrogancia volt, hanem matematikai bizonyosság. Négyszeres túlerőben voltak az angolokkal szemben, friss csapatokkal, a kimerült túlélők ellen. Lovagjaik évszázadok katonai dominanciáját képviselték. De a számoknál is inkább az oldalukon állt a pszichológia. Az angol morál összeomlott. Ezek nem azok a büszke katonák voltak, akik Harfleurnál partra szálltak, ezek megtört emberek voltak, akik végignézték, ahogy bajtársaik fele meghal a betegségtől. A francia nemesek valójában jogi szerződéseket készítettek az angol foglyokért várható váltságdíjak felosztásáról. Kiszámolták, hogy egyedül Henrik váltságdíja többet érne, mint néhány királyság éves bevétele. A kisebb nemesek licitáltak a híres angol lovagok elfogásának kiváltságára. Az egyetlen vita arról szólt, hogy kinek lesz a megtiszteltetés személyesen elfogni az angol királyt és láncra verve végigvonultatni Párizson. Néhány francia úr aggódott, hogy az angolok megadják magukat, mielőtt ők dicsőséget szerezhetnének a csatában. Ások azon viccelődtek, hogy megkíméljék-e Henrik életét, vagy nyilvánosan végezzék ki, hogy Móresre tanítsák Angliát Franciaország megszállásáért. A középkori hadviselés a nehéz lovasságé volt, és a franciák tökére fejlesztették azt. Egyetlen páncélos lovag rohama egy csatamelyénen maga volt a mozgásba lendült fizika, 1200 fontnyi ló és lovas, 25 mérföldes óránkénti sebességgel egyetlen lándzsahegybe sűrítve. Megállíthatatlan erő volt ez, amely 3 évszázadon át uralta az európai csatatereket. A fegyelmezett lovassággal szemben a gyalogság mindig is mészárszékre vitt áldozat volt, parasztok, akiket a feletteseik eltaposnak. A franciák behatóan ismerték ezt a matematikát, levertek parasztfelkeléseket, szétszúztak skóts hiltronokat, megtörtek flamand milíciákat. A nehéz lovasság több volt, mint katonai doktrína, ez volt a természetes rend, ahogyan Isten a hadviselést megtervezte. A lovagok uralták a csatateret, mert a lovagok arra születtek, hogy uralkodjanak. De az angolok valami teljesen mást fejlesztettek ki, és ez hamarosan a feje tetejére állította a hadviselést. Az angol hadsereg nem a lovagokra épült, a hosszú íjra épült. Ezek a fegyverek a középkori mérnöki munka csodái voltak, tiszafából faragva, amelynek megfelelő kiszárítása évtizedeket vett igénybe. Egy angol harci íj 150 font húzóerőt igényelt, többet, mint amennyit a legtöbb ember egyáltalán meg tudna húzni. De az angol és vélesi íjászok gyerekkoruk óta gyakoroltak, kifejlesztve a fegyverek megfeszítéséhez szükséges masszív váll és hátizmokat. Képesek voltak egy röfnyi nyilvesszőt 300 yardra repíteni, akkora erővel, hogy átüsse a láncinget, közelebbi távolságból még a legfinomabb lemezpáncélt is átütötték. Egy mesterlövész percenként 12 nyilvesszőt tudott kilőni, mindegyik potenciálisan halálos volt. Végezd el a matematikát, 1000 íjász mindössze 5 percig lőve 60 000 nyilvesszőt küldhetett az ellenséges sorokba. Ezek nem dicsőségért harcoló nemesek voltak. Jeomanek, gazdák, kézművesek voltak,
akik azóta gyakorolták az íjászatot, amióta járni tudtak. Angliában minden faluban volt íjász gyakorlat templom után. Minden vasárnap versenyeket tartottak, ahol a férfiak azon versengtek, hogy kettéhasítsák a céltáblákba már beágyazódott nyilakat. Az íjászat nem csak katonai kiképzés volt. Nemzeti megszállottság, kulturális identitás volt. De ez több volt puszta ügyességnél. Ez kétségbeesés volt. Ezek az emberek tudták, hogy meghalnak, ha csak nem harcolnak emberfeletti intenzitással. Nem volt mit veszíteniük, ami végtelenül veszélyessé tette őket. A kontraszt éles volt. Francia nemesség felbecsülhetetlen értékű csatamejéneken, tükörként csillogó páncélban, tökéletesen kiegyensúlyozott lándzsákkal, szemben az angol közemberekkel, 6 lábnyi tiszafa íjakkal, bármilyen páncélmaradványt viselve, amit találtak. Dávid és Góliát harcának tűnt, kivéve, hogy Dávid 4-szeres túlerővel nézett szembe, és hetek óta nem evett rendes ételt. A seregek 1415. Október 25-ének reggelén néztek farkasszemet egymással Agincourt falu közelében. A csatatér egy szűk völgy volt, alig 1000 yard, széles, sűrű erdőkkel szegélyezve, amelyek évszázadok óta nőttek ott. A közelmúltbeli esőzések a frissen szántott földeket tapadós sárrengeteggé változtatták, olyanná, amely lehúzta a csizmát a lábról és fogva tartotta. A franciák számára ez tökéletesnek tűnt. Az angolok csapdába estek, és nem volt hová futniuk, amikor jött a roham. Az erdők megakadályozták a visszavonulást mindkét oldalra. Mögöttük ellenséges terület feküdt, tele francia járőrökkel. Az egyetlen kiút 25 000 francia katonán keresztül vezetett, ami azt jelentette, hogy egyáltalán nem volt kiút. A franciák 3 hatalmas sorban vonultak fel, mindegyik nagyobb volt, mint az egész angol hadsereg. Első soruk végighúzódott a völgy alján acélból és lovakból álló fal, amely csillogott a sápadt reggeli fényben. Mögöttük még 2 sor várakozott, elég katona ahhoz, hogy bármilyen ellenállást 3-szorosan eltiporjon. Henrik emberei az éjszakát a sárban diderekbe töltötték, a hideg eső átáztatta a rajtuk maradt ruházatot. Hallgatták a hatalmas francia tábor hangjait, a völgy túloldaláról lovak ezreinek nyerítését, a páncélok csörömpölését, ahogy a férfiak készültek a csatára, és a hangok morajlását, amelyek a könnyű győzelmet tárgyalták. Sok angol katona azon az éjszakán írta meg végrendeletét, utolsó szavait faszénnel pergamenttöredékekre karcolva. Ások imádkoztak, bűneiket papoknak gyónták meg, akik a sorok között járva utolsó kenetet adtak fel. Néhány férfi egyszerűen csak bámulta a völgyön túl a végzetét, túl kimerülten még a félelemhez is. De Henrik 3 lépéssel előre gondolkodott, és következő döntése tiszta zsenialitás volt. Ha élvezed ezt a hihetetlen történetet arról, hogyan értek el lehetetlent hétköznapi katonák, mindenképpen nyomd meg a feliratkozás gombot, és kondítsd meg az értesítési csengőt, hogy soha ne maradj le a történelem legcsodálatosabb csatáinak mélyreható elemzéseiről. A Sárosmező, amely úgy tűnt, csapdába ejti hadseregét, csapdába ejtette a franciákat is. Henrik gondosan tanulmányozta ezt a terepet az éjszakai menetelés során, észrevéve, hogyan hoznak létre az erdők természetes szűkületet. A szűk völgy a francia lovasságot tömörített frontvonalba kényszeríti, megakadályozva, hogy hatékonyan használják ki számbeli fölényüket. Ahelyett, hogy 25 000 ellenséggel néznének szembe, íjászai csak annyival fognak szembenézni, amennyi egyszerre elfér a völgy torkolatában. Henrik elrendelte embereinek, hogy vágjanak kihegyezett karókat a közeli erdőkből, 6 lábnyi tüskéket vasheggyel, amelyek kibeleznek minden lovat, amely elég bolond ahhoz, hogy nekik roncson. Ezek nem csak védelmi akadályok voltak, pszichológiai fegyverek is. A karók által felnyársalt ló kínjában visítana, megrémítve a többi hátast és felbontva a lovassági alakzatokat. Íjászai ezek mögött a karók mögött foglaltak állást, létrehozva kétségbeesett stratégiájának halálzónáját. Minden íjász 60 nyílvesszőt vitt tegezében, ami 5 perc folyamatos lövéshez volt elegendő. Mögöttük fegyveresek várakoztak csatabárdokkal és harci kalapácsokkal, olyan fegyverekkel, amelyeket kifejezetten arra terveztek, hogy puszta nyers erővel üssék át a lemezpáncélt. Október 25-e szürkén és ködösen virradt, a látótávolság néhány 100 yardra korlátozódott. Mindkét hadsereg órákig bámulta egymást a Sárosmezőn keresztül, egyik sem akart először lépni. A franciáknak nem volt sürgős,
Minden óra újabb erősítést hozott a királyság minden részéből. Az idő teljesen az ő oldalukon állt, de Henrik tudta, hogy a késlekedés halált jelent. Emberei utolsó energiatartalékaikat élték fel azzal, hogy csak álltak az alakzatban. Ha sokkal tovább várnak, túl gyengék lesznek ahhoz, hogy egyáltalán harcoljanak. Egy olyan lépéssel, amely vagy ihletett, vagy teljesen őrült volt, elrendelte egész hadseregének, hogy nyomuljon előre a francia vonalak felé. 6000 angol katona, sokan mezitláb és rongyokban, felkapta karóit, és elkezdett menetelni egy náluk 4-szer nagyobb hadsereg felé. A látványnak komikusnak kellett volna lennie, madárijesztők nyomulnak előre a francia lovagság virága ellen. De valami a lépteikben, valami kétségbeesett elszántság miatt a francia lovagok nyugtalanul fészkelődtek nyergeikben. Az íjászok mindössze 300 yardra a francia vonalaktól szúrták le újra tüskéiket, bőven a hosszúi lőtávolságán belül, de elég közel ahhoz, hogy érezzék az ellenséges lovag szagát. Ez közvetlen kihívás volt, amit egyetlen lovag sem hagyhatott figyelmen kívül, egy sértés, amely azonnali választ követelt. Henrik a katonai hátrányt pszichológiai hadviseléssé változtatta. A franciák bekapták a horgot, és ami ezután történt, örökre megváltoztatta a hadviselést. D'Albret Connétable, akinek becsületét sértette az angol merészség, elrendelte a rohamot. A hang olyan volt, mint a földön végiggördülő mennydörgés, patadobogások ezrei rázták meg a földet, lánc és lemezpáncélok csörömpöltek ritmusra, vereséget soha nem ismert férfiak harci kiáltásaival. Több száz lovag teljes lemezpáncélban, tökéletes alakzatban leeresztett lándzsákkal robogott át a mezőn. A napfény megcsillant a polírozott acélon, ahogy a középkori történelem legnagyobb lovassági rohama lendületet vett. Pompás volt, félelmetes. Olyan látvány, amely 3 évszázadon át hadseregeket tört meg, és királyságokat döntött meg. De pillanatokon belül a nagyszerűség rémálommá vált. A szilárd talajon oly erősnek tűnő lovak elkezdtek belesüllyedni a sűrű sárba. A paták, amelyeknek halált kellett volna vinniük az angol vonalakhoz, ehelyett haszontalanul kavarták a latyakot. Az erre a pillanatra kiképzett lovagok azt tapasztalták, hogy csatameinyeik botladoznak, küszködnek, nem hajlandók előre nyomulni a talajon, amely futóhomokként ragadta meg lábaikat. A tökéletes lovassági roham lassított felvételű katasztrófává vált, küszködő emberek és állatok tömege csapdába esve a középkori futóhomokban. A dicsőségről álmodó lovagok sárban kúszva találták magukat, pompás páncéljuk horgonnyá vált, amely lehúzta őket. Aztán hullani kezdtek a nyilak, és a mészárlás komolyan elkezdődött. Az angol hosszúíjászok olyan gyorsan lőve, ahogy csak bírták a feszítést, nyilvesszők ezreit küldték ívben a francia sorokba, tökéletesen időzített sortüzekben. A hang olyan volt, mint a halálos jégeső. A hosszú nyílvesszők süvítettek a levegőben, mielőtt gyomorforgató puffanással ütötték volna át a láncinget, a lemezt és a húst. 300 yardról a hosszú íj nyilai úgy ütötték át a láncinget, mintha szövet lenne. 200 yardról átütötték a lemezpáncélt. 100 yardról teljesen keresztül mentek a páncélozott embereken, és eltalálták a mögöttük lévő lovakat. A lovak kínjukban visítottak, ahogy a horgas nyilak célba találtak, sárba vetve lovasaikat, ahol tehetetlenül feküdtek, túl nehéznek bizonyulva a felkeléshez. A szűk mező halálzónává vált, ahol a francia létszám semmit sem ért. Csak az első sor tudott harcolni, míg a hátrébb lévők előre nyomultak, létrehozva egy tömörített ember és lótömeget, amely nem tudott manőverezni, nem tudott visszavonulni, csak meghalni tudott. A francia lovasság hullámról hullámra rohamozott bele ebbe a rémálomba, csak azért, hogy feltorlódjon a holttestek és a küszködő lovak növekvő tömegén. A csatatér a pokol egyik jelenetévé vált, sár keveredett vérrel, sikoltozó emberek és állatok, a célba találó nyilak állandó süvítése és puffanása. Azok a francia lovagok, akik valahogy elérték az angol vonalakat, olyasmivel szembesültek, amivel még soha nem találkoztak. Fegyelmezett gyalogos katonákkal, akik harci kalapácsokat és csatabárdokat használtak, amelyeket kifejezetten a lemezpáncél feltörésére terveztek. Ezek nem vasvillás parasztok voltak, profi katonák, akik pontosan tudták, hogyan kell megölni egy páncélozott embert. A lóról való harcra kiképzett lovagok teljesen tehetetlennek találták magukat, amint lóról szálltak. Nehéz páncéljuk, amelyet lovas harcra terveztek, gyalogosan halálcsapdává vált.
Úgy mozogtak, mint a teknősök, miközben az angol katonák körülöttük táncoltak, sebészi pontossággal célozva az ízületeket és a gyenge pontokat. De a legmegdöbbentőbb pillanat még hátra volt. Henrik maga is a harc sűrűjében küzdött, királyi kardja emelkedett és sújtott le, miközben a közkatonák oldalán harcolt. Ez megszegte a középkori hadviselés minden szabályát, a királyok biztonságból parancsnokoltak hagyva, hogy mások halljanak meg a dicsőségükért. De Henrik az életéért küzdött azok oldalán, akik követték őt a pokolba. Amikor egy csoport francia lovag áttörte az angol vonalat, fenyegetve a királyi zászló elfoglalását, Henrik belevetette magát a közelharcba. Koronáját leütötték a fejéről, behorpadt egy francia harci kalapácstól. Egy kardcsapás csattant a sisakján, majdnem eszméletlenné ütve őt. De tovább harcolt. Jelenléte emberfeletti erőfeszítésre sarkalta a kimerült embereket. A fordulópont akkor jött el, amikor a francia harmadik vonal végignézve, ahogy honfitársaik ezrei halnak meg a sárban, olyan döntést hozott, amely mindenkit sokkolt a mezőn. Ezek a nemes lovagok, akik a könnyű dicsőséget várva lovagoltak csatába, egyszerűen felbontották az alakzatot és elmenekültek. Franciaország legnagyobb harcosainak látványa, amint az életükért futnak, összetörte azt, ami a francia morálból megmaradt. Azok, akik korábban az angol váltságdíjak elosztásán vitatkoztak, hirtelen megfordították lovaikat, és kétségbeesetten sarkantyúztak saját vonalaik biztonsága felé. A pompás hadsereg, amely a felkapaszkodott Anglia eltiprására gyűlt össze, pánikszerű menekülésbe oszlott. Az angol hadsereg a túlélők rongyos csapata, akiket birkák módjára kellett volna lemészárolni, győztesen állt a francia halottakkal borított mezőn. A csend, az órákig tartó sikoltozás és fémcsörömpölés után szinte elviselhetetlen volt. A számok szinte hihetetlenek voltak, annyira megdöbbentőek, hogy sokan nem voltak hajlandók elfogadni őket. A francia áldozatok száma meghaladta a 6000 halottat, köztük volt gyakorlatilag minden jelentős nemes, aki csatlakozott az expedícióhoz. A francia connétable holtan feküdt a sárban. 3 herceg veszett oda, 5 gróf soha többé nem látta az otthonát. Több mint 90 báró, férfiak, akiknek családjai Nagy Károly óta uralkodtak, holttest volt a szántóföldön. Alençon hercegét, akit a csata során fogtak el, Henrik személyes parancsára végezték ki, amikor francia erősítés tűnt fel a láthatáron. Brabant hercege, aki késve érkezett a csatába, egyedül rontott az angol vonalakra, és azonnal lekaszabolták. A gazdasági hatás megdöbbentő volt. Franciaország nem csak katonákat veszített, hanem teljes nemesi osztályának váltságdíj értékét is. Angol veszteségek? Kevesebb mint 100 ember összesen, egyes beszámolók szerint mindössze 25 halott. Az angol halottak között volt Edward of Norwich, York hercege és a fiatal Suffolk grófja. De ezek egyéni tragédiák voltak a francia katasztrófa óceánjában. Mindenképpen oszd meg ezt a hihetetlen történetet mindenkivel. Aki szereti a lehetetlen győzelmekről szóló meséket, ez pontosan az a fajta pillanat, amely bizonyítja, hogy a történelem furcsább, mint a kitaláció. Az egyenlőtlenség olyan szélsőséges volt, hogy sokan azt feltételezték, a számok propaganda. Hogyan veszíthettek profi katonák minden előnnyel ilyen teljes mértékben egy csapat éhező túlélővel szemben? De tanú után franciák és angolok egyaránt megerősítették a lehetetlen veszteségi adatokat. Agincourt a hadviselés egy teljes módjának végét jelentette. Évszázadokig a nehéz lovasság uralta az európai csatatereket, diktálva a taktikát, meghatározva a kimeneteleket, definiálva a katonai doktrínát. Egyetlen délután alatt ez a dominancia örökre megszűnt. Agincourt bebizonyította, hogy a jól képzett gyalogság, különösen az íjászok nem csak legyőzni képesek a lovasságot, hanem teljesen megsemmisíteni is. A pszichológiai hatás végig hullámzott Európán. Ha angol parasztok elpusztíthattak francia lovagokat, mit jelentett ez az egész hűbéri rendszerre nézve? Hogyan hivatkozhattak a nemesek az isteni uralkodási jogra, amikor a közemberek felsőbbrendűnek bizonyultak a csatatéren? A lovas lovak kora, a középkori hadviselés romantikus eszménye meghalt egy francia mező sarában. A győzelem évtizedekre összetörte a francia katonai önbizalmat. A francia hadseregek haboztak, ha angol hosszúíjászokkal néztek szembe, emlékezve az agincourti mészárlásra. Már az angol íjászok felvonulásának látványa is elég volt ahhoz, hogy megtörje a francia morált még a csata kezdete előtt.
Henrik diadala legendává tette őt, ambiciózus királyból az angol történelem egyik legnagyobb katonai hősévé változtatva. Dalokat énekeltek, verseket írtak, színdarabokat adtak elő a lehetetlen győzelem ünneplésére. Mégis, a végső dicsőség pillanata tragikusan rövid volt, mindössze 7 évvel később, mindössze 35 évesen meghalt vérhasban. Csecsemő fia örökölte a trónt, és Henrik zsenialitása nélkül, hogy vezesse őket, Anglia-francia szerzeményei fokozatosan elúsztak. 40 éven belül az angolok elvesztették szinte minden kontinentális birtokukat. A koronát, amelyet Henrik oly brilliánsan nyert meg, kisebb emberek eltékozolták. De a legendák túlélik a királyságokat, és Agincourt legendája évszázadokon át tovább élt. Bizonyítékává vált annak, hogy a szakértelem, a bátorság és az elszántság diadalmaskodhat a kiváltságok és a számok felett. Az agincourti hosszúíjászok népi hősökké váltak, az angol elszántság és a kisember hősiességének szimbólumaivá. Ne felejts el kommentet írni, elmondva, melyik lehetetlen katonai győzelmet szeretnéd, ha legközelebb feldolgoznánk, és nyomd meg a tetszik gombot, ha lenyűgözött ez a történet. A csata bebizonyította, hogy néha a legnagyobb győzelmek nem a felsőbbrendű erőforrásokból, hanem a felsőbbrendű akaratból születnek. Azok az angol katonák lehetetlen esélyekkel szembenézve egy idegen mezőn nem voltak hajlandók elfogadni a vereséget, még akkor sem, amikor a vereség elkerülhetetlennek tűnt. Nem dicsőségért vagy hódításért harcoltak, hanem a túlélésért, és ez a kétségbeesés legyőzhetetlenné tette őket. Azaz 1415, őssáros októberi reggel többet változtatott meg a katonai taktikánál, megváltoztatta, ahogy a világ magára a háborúra tekintett. Bebizonyította, hogy néha Dávid valóban legyőzheti Góliátot, különösen ha Dávidnak van egy hosszú íja, taktikai zsenialitása és abszolút semmi veszíteni valója. Ha lenyűgöznek ezek a hihetetlen, esélytelen győzelmek, ahol minden lehetetlennek tűnt, amíg meg nem történt, iratkozz fel további mélyreható elemzésekért a történelmet megváltoztató csatákról. Írd meg kommentben, melyik legendás csatát szeretnéd, ha legközelebb felfedeznénk, még csak most kezdtük el mesélni ezeket a csodálatos történeteket.